A Koszovóban az USA által pajzsként használt honvédjeink hazahozatalát követeli a mi hazánk, miután kiderült, hogy Amerika feszültséget szít az orosz barát szerbek ellen, felfegyverzi a koszovói albánokat, és a szerb hadsereg esetleges támadása esetén egy azzal szembeni NATO védelmet pedig a többségében szerbek lakta Montenegró megvétózhatja. Egyértelművé vált, hogy a katonai megállapodás nem működik, politikai nyomásra van szükség a koszovói konfliktus rendezésére. Ami minket illet, magyar katonáinkat ne vigyék külföldre. Az Országgyűlés Honvédelmi és Rendészeti Bizottságának zárt ülésén ma világossá vált, hogy hősiesen helytálltak a magyar katonák Koszovóban hétfőn. A teret a parancsnak megfelelően kiürítették. A sérültek, köztük egy utóbb súlyos sérültnek bizonyult katona, harctéri ellátás után is visszaállt a sorba bajtársaik közé segíteni a feladat ellátásra. Az ilyen esetekről Amerikában hősfilmeket szoktak forgatni. Mindazonáltal a KFOR történetének legtöbb sérülésével, sebesülésével járt akciójáról beszélünk. A hírekkel ellentétben amerikai helyi parancsnokság alatt cselekedtek a magyar katonák. A NATO közleménnyel szemben nem tűzfegyverből lőttek rájuk, nem az okozta a sérüléseket, hanem különböző házi készítésű, például csőbombák repeszei. A titkosítások lejárta után nemrég ugyebár nyilvánossá vált, hogy az USA a bosnyák elnököt provokálta a délszláv háborúban, hogy ne is próbáljon megegyezni. Most ugyanezt az USA általi manipulációt, a konfliktus gerjesztését látjuk Koszovóban is. A koszovói albánok ugyebár kitűzik az amerikai zászlót mindenhova, megmentőiként tekintenek rá, és hogy hát persze, hogy a honvédség vezérkara mit válaszolt arra a kérdésemre, hogy látják-e igazoltnak, tapasztalják-e azt, hogy az USA feszültséget szít a szerbek ellen, azt nem mondhatom el, hogy milyen választ kaptam erre az zárt ülésen, de az egyértelmű, hogy az USA támogatja a koszovói hadsereg létrejöttét, felfegyverzését is, ahogy a V4-eket is igyekszik egy USA barát tagállamon keresztül működésképtelenné tenni. A koszovói albán rohamrendőrök rendszeresen provokálnak, a túlélésük biztosítását várják a KFOR erőitől, holott azoknak nem ez volna a feladatuk. Most is a KFOR kérése ellenére próbáltak elfoglalni egy önkormányzati épületet a szerbektől, rohamegységekkel, ami meglehetősen irritálja az ott élő szerbeket, ezért azt megakadályozták a tüntetők, sőt, a Magyar TV-székház ostromához hasonlóan foglyul ejtettek most nem egy vízágyút, hanem két rendőrségi páncél autót, amelyenek tagjai kifejezetten életveszélyben is voltak, amikor a szerb tüntetők hát meglehetősen leleményesen púrhabbal ki is fújták ezeknek a páncél autóknak a szellőző nyílásait. Így a magyar katonák bevetésének is köszönhetik az albán rohamrendőrök az életüket már megint. És ez a folyamatos provokáció, amit mind a koszovói albán elnök politikája tanúsít, mind az imár csak albánokból álló koszovói rendőrség, az látható, hogy a helyzet eszkalációjához vezet. Elfogadhatatlan ugyanakkor, hogy a NATO tömegoszlatási feladatokra pajzsként használja a magyar katonákat Koszovóban, ezért a Mi Hazánk mozgalom a honvédjeink hazahozatalát követeli a kormánytól, illetve az eddig titkosított költségekkel való elszámolást. Ma már sajnos csak a Mi Hazánk mozgalom képviseli az 1848-as március ifja követelését, magyar katonáinkat ne vigyék külföldre. A Koszovon túl Irakban, Maliban, Afganisztánban és hasonló megszállásokban való részvételünkre költött milliárdokból inkább vonzóbb itthoni javadalmazást és modernebb felszerelés, komolyabb hazai hadgyakorlatokat biztosítanánk honvédjeink számára, amit szorgalmaztam
a mai zárt ülésen is a Honvéd vezérkar számára. Koszovó helyett például a déli határ mentén lehetne és kellene is gyakorolni a járőrözést, a megfigyelő állások kiépítését, aknamezők, áteresztő pontok és gyoda telepítését, illetve bontását, rajtaütést ellenséges férfiak csoportján, mindenféle tömegkezelési eljárásokba őrizetbe vételt például. A NATO tagságunkból fakadó szerződéses kötelezettségünk csak arra volna, hogy egy tagállam megtámadása esetén segítsünk annak védelmében, de eddigi kormányaink túlbuzgósága miatt több külföldi megszállásban, például a csúfos bukással végződő Afganisztániban vettünk részt. Hadipari fejlesztéseink is ezt a szempontot tartották szem előtt a haza védelme helyett, míg például a szükséges magyarországi hadgyakorlatokra nem jutott pénz az elmúlt évtizedekben. Tűrhetetlen, hogy a NATO koszovói békefenntartó műveletében történő magyar katonai szerepvállalásról szóló országgyűlés elé került beszámolóból kihagyták a költségekkel való elszámolást, sőt, még az elköltött összeget sem árulták el írásbeli kérdésünkre, hogy az afganisztáni 10 milliárdokat sem tudhatjuk, csak becsülhetjük, holott közpénzről van szó. Szintén elfogadhatatlan a külföldön szolgáló honvédek számának titkosítása. A mi hazánk nem hivatalos információi szerint pusztán Koszovóban a KFOR kontingensben 404 fő, egyéni beosztásban további 42 honvéd szolgál a magyar adófizetők pénzén. Közülük ugye néhányat hazaszállítottak a KFOR kontingensből, de még vannak súlyos sérültek, akik szállításra is alkalmatlan állapotban vannak, de mindnyájuknak a leváltása fel sem merült, hanem vissza fogják küldeni őket a felépülésük után, ami a mi hazánk mozgalom szerint elfogadhatatlan. Elsősorban természetesen elvi alapon, hiszen magyar katonáinkat ne vigyék külföldre, ezt a követelésünket továbbra is szorgalmazzuk. Éppen ezért is abszurd az, hogy amely honvéd nem szeretne hazáján kívül szolgálni, az alezredesinél magasabb rendfokozatot nem is kaphat. A magyar honvédség ne legyen az Atlantista Katonai Szövetség feláldozható segédcsapata, hiszen a magyar nemzet számtalan fiát veszítette idegen érdekekért vívott háborúban. Itt az ideje e rossz hagyomány megszakításának. A Mi Hazánk Mozgalom nem támogatja egy nemzetközi zsoldos hadsereg, közös európai hadsereg felállítását sem, ami akár az unió ellen fellázadó lakossággal szemben is felhasználható lenne. A honvédelemben nincs közös érdek, csak nemzeti érdek van, és a nemzetközi érdek helyett a magyar szempontokat helyeznénk előtérbe. A külföldi szolgálatokat előtérbe helyező moduláris rendszerű haderőfejlesztés helyett a haza védelmét önállóan ellátni képes honvédség összfegyvernemi tervezését szorgalmazza a Mi Hazánk Mozgalom honvédelmi szakpolitikája.